az edzőtábor úgy néz ki, hogy két teremben van párhuzamosan óránk. A Gyergyó utcai tásztermünkben vannak a kicsik, ugye a 6 plusz általános iskolások, és ebben a teremben vannak a nagyok, úgy hallom, bohóckodás megy a háttérben. Ebben a teremben pedig vannak a nagyok. Napi 4-szer másfél órájuk van. Különböző vendégtanárok jönnek hozzánk, különböző stílusban. Tehát a klasszikus balettől a társas táncon át, a hip-hopig, a jazz funkig, a modern koltáson és a gimnasztikán, meg még ritmikus gimnasztikai alapokat is tanulnak a héten a vendégtanároktól, így aztán a napi 6 órás edzésük megvan a gyerekeknek. Én már lassan 12 éve táncolok a Piruettben, még Berettyóújfalva kezdtem, aztán 8 éve költöztünk Debrecenbe, és azóta ennek a csapatnak a tagja vagyok. Én nagyon szeretek ide járni, mert nekem a táncolás az egy kikapcsolódás, viszont amikor a versenyekre járok, akkor úgy érzem, hogy a teljesítményt is tudok nyújtani, és azt is nagyon szeretem. Az az igazság, hogy ugye én most meg 10-valahány éve vagyok itt a Piruettnél, mint vendégtanár, hiszen a Kittivel nagyon sok a közös projektünk, úgyhogy én általában az évnek a fellépő számaival készülök a gyerekeknek, mind évközben, mind ilyenkor a nyári táborba, úgyhogy folyamatosan változik a dolog, általában ilyen jó kis pörgős számokat készítek, ez idén sem volt másképp, hiszen az egyik az a Hit the Road Jack volt, amit most a nagyoknak készítettem, a másik pedig egy Todrick koreográfia, az pedig a Nails Hair Hips Heels, ha bárki szeretné meghallgatni, zseniális szám, aztán majd kiderül, hogy a lányok mennyire szeretik és élvezik. Igazándiból a karneváli koreográfia nekem több munkámba kerül, mint nekik, mert ők 3 napot edzenek erre, ugyanilyen 8 órában, viszont természetesen olyan lépésanyagot használunk föl, amit minden korosztály tud, illetve specifikusan a nagyoknak nehezített koreográfiával, a kisebbeknek könnyítettel készülök, de mivel itt a versenyzőim lépnek föl, így ugye a versenyszámokból már tudják azokat a lépéseket, amiket én szeretnék, ezeket áthelyezzük más kontextusba, és így készül el a koreográfia. Én azt gondolom, hogy tánc nélkül élni lehet, de felesleges, úgyhogy szerintem borzasztóan fontos, hiszen nem véletlenül van nekünk is egy ritmusunk az életben, a szívdobbanásunk és minden, tehát a tánc az az életünk része.